ezeket az úgynevezett végrendeleteket. A Zalaegerszeg város régi levéltára őrzi. Tehát hivatalos nevén nevezik a Zalaegerszeg régi levéltára, és összesen 712 darabot tartalmaz ez a gyűjtemény. Ezt a 20. század legelején, 19. század végén, 20. század legelején Sebők Samu, aki akkor a főgimnáziumnak a tanára volt, és nem csak ezt, hanem például az izraeli hitközség, izraelita hitközség levéltárát is rendezte, tehát ő volt az, aki tulajdonképpen úgymond egy levéltári egységben, egy levéltári pontban rendezte ezt az iratanyagot, és ebből a 712 végrendeletből, amelyek 1887-ig nyúlnak el, azt hiszem, mert ugye utána a közjegyzői intézmény, amelyet ugye akkor vezettek be, tehát a királyi közjegyzői intézmény átvette ennek az iratnak a szerkesztését és elkészítését, és ez egy eddig elnyúló időszakból, ebből az időszakból ennyi végrendelet áll rendelkezésünkre.